A Vöröskereszt Óbecsei Községi Szervezete megünnepelte az Önkéntesek Nemzetközi Napját, amely jelmondata idén önkéntesek a jövőért, amelynek mindenki részese. Az Óbecsei Humanitárius Szervezetben jelenleg csupán 20 önkéntes tevékenykedik, köztük Mária Siecsics is, aki 30 éve aktívan volontőrködik a Vöröskereszt Óbecsei Községi Szervezetében. Leginkább előadóként tevékenykedtem az elsősegélynyújtás terén. Az iskoláskorúaknak és a fiataloknak tartottam képzéseket, de abban az időben a vállalatokban is tartottunk előadásokat az elsősegélynyújtásról. Minden vállalatba elmentünk, de emellett a legidősebb előadóként igyekeztem megtanítani a többi nővért és orvost is. Most is dolgoznak olyanok az egészségházban, akik először nálam vettek részt a képzésen, mielőtt az orvosi egyetemre iratkoztak volna. Minden évben részt vettünk az első segélynyújtó versenyen, és mindig az első vagy a második helyezést értük el. A pancsovai és az óbecsei csapat volt mindig a két legjobb. A Vöröskereszt nem tudna működni önkéntesek nélkül, ők a legfontosabb elemei ennek a szervezetnek. Az elkövetkező időszakban több akciót is megindítunk majd Óbecsén és a község területén, mert szeretnénk, ha azok az emberek, akik humanitárius tevékenységekkel szeretnének foglalkozni, csatlakoznának. Bárki, aki segíteni szeretne másokon. Legyen szó akár a fiatalok és a gyermekek oktatásáról, akár az idősek megsegítéséről, a ruhaneműk gyűjtéséről és kiosztásáról, vagy más területekről, amelyekkel a Vöröskereszt foglalkozik. Szeretnénk, ha minél többen csatlakoznának hozzánk, hogy kialakítsunk egy jól működő önkéntes hálózatot, amely minden szükséges pillanatban segíteni tud, ugyanakkor, hogy ismerkedjünk, barátkozzunk és tovább terjesszük a Vöröskeresztre jellemző humánus tevékenységet. A jó hír az, hogy a közgazdasági és kereskedelmi középiskola 4 diákja csatlakozott a helyi Vöröskereszthez. Milena Sudarski és Jelena Prodanov a közelmúltban fejezték be az oktatói képzést, amely által a humanitárius szervezeten belül az óvodásokkal, az általános iskolásokkal és a középiskolásokkal folytatott tevékenységekre összpontosítanak. Én már egy ideje önkénteskedek, azért kezdtem el, mert szeretnék segíteni az embereken, amennyire csak lehetséges. Ugyanakkor ezáltal új tapasztalatokat is szerezhetek az önkénteskedés terén, de az ismerettségek kialakításával az emberi kapcsolatok terén is. Versecen vettünk részt a képzésen, ahová Vajdaság egész területéről érkeztek résztvevők, és ahol sok mindent megtanulhattunk arról, mit jelent volontőrnek lenni, és arról is, hogy mi a Vöröskereszt tevékenységi köre. A képzés után hivatalos oktatók lettünk, az általános iskolákban fogunk előadást tartani a gyermekeknek a Vöröskeresztről, valamint a keresési szolgáltatásokról és más témákról is. A lányokhoz nem sokára csatlakozik Zsejko Mihajlovic és Milán Preradovic is. A 4 fős csapat feladata elsősorban informálni a polgárokat a Vöröskereszt helyi tevékenységének a jelentőségéről. Elsősorban azért szeretnék itt lenni, hogy teljesebbé tegyem a szabadidőmet, és hogy megismerjek más embereket. Érdekesnek találom mindezt, az utazásokat, a képzéseket, de az iskolán kívül szerzett tudást és tapasztalatokat is. Azért szeretnék önkéntes lenni, hogy tapasztalatot szerezzek, bővítsem a tudásom, ami úgy vélem hasznomra fog válni később az életem során is. Ilyen például az elsősegélynyújtás, de minden más programban is szívesen részt veszek, és a szabadidőmet örömmel fordítanám arra, hogy a Vöröskeresztben tevékenykedjek. A Vöröskeresztnek egész Szerbia területén több mint 60 ezer önkéntese van. Ennek 20%-át az idősek, 20%-át a középkorú munkaképes önkéntesek, és 60%-át a fiatal volontőrök teszik ki, akik a segítőkészségük, erős közösségérzetük és motiváltságuk miatt a közösség legjelentősebb erőtartalékai. Az Óbecsei Körgalériában megnyitották Daniel Rauschke kiállítását, a 27 éves óbecsei fényképész első önálló képkiállítása az Idő múlása címet viseli. Az Óbecsei Ifjúsági Iroda támogatása és a Városi Színház közreműködése által a közönség 40 művészi képet tekinthet meg, amelyek az elmúlt 4 évben készültek, amióta Daniel professzionális fotósként dolgozik Újvidéken. Inspiráció?
Az ihlet az magától jön, amikor kezemben tartom a fényképezőgépet, és az adott pillanat magával ragad. Miután a kezembe veszem a jól sikerült képeket, elégedett vagyok, és ez az, ami motivál. A fénykép iránti szerelem elszakíthatatlan. Már korábban megfogadtam magamnak, hogy az sem számít, ha csak 60 évesen érem el a sikert, én akkor sem adom fel. A kiállításon a fekete-fehér képek dominálnak, amelyek a fotós szerint sokkal színesebb és képletesebb történetet mesélnek el, mint a színes képek. A tárlattal Daniel szerette volna bemutatni az elmúlt 4 év alatt elért szakmai fejlődést, valamint megmutatni saját vízióit, érzelmeit. Koncerteket, előadásokat, divateseményeket is fotóztam. Szerettem volna mindent kipróbálni. Amíg nem próbáltam ki a divatfotózást, addig nem is tudtam, hogy ez is érdekel. És végül ez lett az egyik célom, hogy a divatfotózás terén érjek el sikereket. De ezen kívül minden mást is szívesen fotózok, ami felkelti az érdeklődésemet. Daniel a középiskolai tanulmányait az Újvidéki Bogdán Suput képzőművészeti középiskolában fejezte be. Mivel azonban nem volt lehetősége tovább tanulni, úgy döntött, munkába áll, hogy önerőből vehesse magának egy professzionális fényképezőgépet, amellyel egy lépéssel közelebb kerülhet álmainak megvalósításához. A családja támogatása mellett, elmondása szerint sokat jelent számára az Óbecsei Ifjúsági Iroda támogatása is, amiért lehetővé tették számára, hogy bemutassa munkáit, és ezáltal más fiatalokat is motiváljon céljaik elérésében. Én úgy vélem, hogy ez egy jó módja a fiatalok támogatásának, akik ezáltal közelebb kerülhetnek céljaik eléréséhez. Felhívnám a többi fiatal figyelmét is arra, hogy kövessék Danielt, és jelentkezzenek a saját ötleteikkel. Végső soron erre szolgál az Óbecsei önkormányzat, hogy támogassa a fiatalokat álmaik megvalósításában. Daniel hivatásos fényképész pályáját önkéntesként kezdte az Újvidéken megrendezésre kerülő szerbiai divathéten, a következő évben pedig már a divathét fényképész csapatának tagjaként tevékenykedett, majd fotósként a belgrádi divathéten és a balkáni művészeti divateseményen is részt vett. Daniel egyben az ifjúsági iroda 2018-as fényképpályázatának nyertese, a következő pályázaton pedig már zsűriként vesz részt. Ma a tárlat megnyitásának a keretében felkértük arra, hogy zsűriként vegyen részt az ifjúsági iroda következő fénykép pályázatán, amelyet egy hét múlva hirdetünk ki. Ez alkalommal felhívnám az óbecsei fiatalok figyelmét is arra, hogy kövessék az ifjúsági iroda Facebook oldalát, ahol a napokban közzétesszük a pályázattal kapcsolatos tudnivalókat, a témával, a határidővel és a díjakkal kapcsolatos információkat is. És szeretném meghívni a fiatalokat, hogy minél többen vegyenek részt ezen a pályázaton, nem csupán a díjak miatt, hanem mert ezáltal lehetőségük lesz megmutatni kreativitásukat, és azt, hogy ők milyennek látják a világot a lencsén keresztül.